Vajon mind ott írtek? Mit szóltok? Ricsi, menj oda. Ricsi, mit szóltok? Kommunikáljál a Mikulás bácsival. Nézzél Réa, mamám. Nézzél Réa. Ne félj a Mikulás bácsival, nézd a szemébe. Olyan Jó. Bezeg a Mikulás bácsi, hallottam, amikor neki mit. Én tudtam, hogy az neked kell. Ki kell mondani, mert a kislány is van. Jó, ne, akkor most mit szóltok, mi válkázzunk? Így, az hadlámozás, az kié. Ne, azt mondja, hogy Rami. Rami. Bocsánat. Szívesen. Jó, akkor az adjunk neki Ricsinak. Ricsinak. Jó, köszönj meg. Jó. Szívesen. Szofi. Köszönjétek meg. Sofia, köszönj meg. Sofia, megint neked. Jó, kicsit túlzás. Adok egy kis édességet is, jó? A tojás. Tojáskat, igen. Kinder tojás. Meg kell köszönni, Sofia. Köszönöm szépen. Á, nekem is van. Még nem? Nem, Ani. Az enyém. Ja, az övé, igen. Anyu, az anyu. Jó. Köszönöm. Na, és akkor az a tiéd. Jó. A nagy. Hát nagyon. Igen. Az a tiéd, Sofia. Jó. Egy pillanat, majd itt vannak. Na, akkor Lavinak és Sofia. Igen, köszönöm a virgacs mellé. Szívesen. Csak rász, Ricsi. Jó. No. Akkor kész. Nő. Üres a zsák. Na, mit töltsünk a Mikulás bácsinak? Sofia, segíts anyának. Nem. Jaj, sokat evettem. Igen, sokat, igen. Lassabb a kutyába. Tessék. Igen, ha kiment. Na, így nem tudok itt maradni. Ez zavar. Na, viszkát is épp. Nem mosakodott a Mikulás. Nem, itt van. Volt ide.